Sziasztok gyerekek! Megint találtam egy elég elgondolkoztató és megdöbbentő hírt a neten, valamelyik bulvárlapnak az oldalán. Arról szólt, hogy egy fiatal lány Indiában valakit törölt az ismerősei közül, akit korábban fölvett egy közösségi oldalon, és az illető annyira haragra gerjedt, hogy hát leforrázta őt egy nagy lábosnyi forró vízzel, és nagyon súlyos sérüléseket szenvedett. És az ember elgondolkozik ilyenkor, hogy oké, hát kitöröltek, megharagszom, de hát miért fáj ez annyira annak a fiúnak, miért kellett ennyire brutális bosszút állni, hogy a lányt letámadta az édesanyjával együtt, átment hozzájuk, mert valami közelben lakó srác volt, próbált udvarolni a lánynak, egyre jobban nyomult, egyre erőszakosabb volt, és akkor a lány úgy gondolta, hogy hát akkor ő törli az ismerősei közül, mert nem óhajtja ezt a túl erős közeledést, és utána, hogy annyira fölháborodott, hogy átment hozzájuk, a lányra és az édesanyjára zárta az ajtót, vizet forralt a tűzhelyen, és akkor a tűz forró vízzel leforrázta a lányt, aki hát szegénykém egy életre szóló élményt kapott, és a teste eltorzult, a lelkének se tett biztosan túl jót. És minden ilyen cikknél érdekelnek engem a miértek, hogy mi volt az, ami ezt a fiút mozgatta, miért fájt neki annyira, hogy törlik az ismerősök közül. És akkor ugye belegondoltam ezeknek a közösségi oldalaknak a funkciójába, hogy tulajdonképpen nem kínálnak az égvilágon semmit, hiszen hát bárkinek lehet ismerőse, és levelezhet vele, és hát rengeteg levelező program van, az Outlook Express, akkor vannak ezek a Gmail és a hasonló Freemail és az egyéb oldalak, bárki bárkivel levelezhet. Mi az, amiben több a közösségi oldal, és itt van az egésznek a lényege, hogy a közösségi oldal az élete minden egyes megnyilvánulását a nyilvánosság elé viszi. Persze, ugye az ember vágyik a nyilvánosságra, de igazából a nyilvánosság elismerésére vágyik, és akkor megvannak azok az eszközök, amelyekkel az ember mazsolázhat a nyilvánosságba. Először is beállíthatja, hogy csak bizonyos személyek láthatják az adataimat, aztán bizonyos adatokat bizonyos személyek. Van, aki a teljes nyilvánosságnak ugye kiteszi magát, vagy kiteheti magát. Van, aki azt mondja, hogy csak az ismerősök láthatnak, egy vadidegen az csak a nevemet tudhatja, és aztán vannak, akik csak a legbensőbb kör, akik a család és a barátok, azok láthatják ezt a fotót, azt a fotót. Tehát egy ilyen bonyolult rendszer van, ráadásul ugye a megadott bizalmat vissza lehet vonni, és törölni lehet valakit, aki mondjuk kellemetlen megjegyzéseket tesz, vagy be lehet állítani, hogy ez ne tudjon többé megjegyzéseket tenni, de láthassa. Ez egy ilyen nagyon bonyolult dolog, mint amilyen bonyolult az emberi lélek, ugye, hogy vagy azt mondja, hogy kitárulkozom, vagy azt mondja, hogy nem óhajtok kitárulkozni, de az ember kitárulkozni is akar, de ugyanakkor mazsolázni akar benne, hogy minél több elismerést kapjon, és minél kevesebb kritikát és bírálatot. Ez tulajdonképpen az egésznek a lényege. A fiatal fiú azért volt annyira haragos, mert ugye ha valakitől visszavonják a barátként való jelölést, akkor azt többen látják, és hát micsoda rettenetes szégyen, hogy 34-en vagy 72-en látták, hogy most őtőle visszavonták a barátkénti megbízást. Egyébként ugye végeztek ilyen fölméréseket, hogy közösségi oldalakon a fiatal gyerekek ugye föltesznek valamit, mindenki igyekszik persze villogni, hogy különlegesebb, meghatóbb, és minél több ilyen lájkot tudjon szerezni, hogy valaki megnyomjon egy gombot, hogy neki tetszik, és aki nem ér el egy fotóval 50 lájkot, az már mérgébe le is törli, hogy ez
ez akkor most én nem kaptam elég elismerést a világtól, és hát összeomlott az egész hangulatom és az egész önértékelésem. És ez a dolgoknak a végső gyökere ebben a problematikában, hogy aki a külvilágtól függ, a külvilág véleményétől, gyerekek, az rettenetes rabságban van. Nem lehet teljesen függetlenedni, én is megtapasztalom, hogy fölteszek egy filmet, amit úgy érzem, hogy na mennyit gondolkoztam, hogy milyen jó hát meglátások kerültek a fejembe, és akkor látom, hogy 6-an nézték meg, vagy 10, vagy mit tudom, engem is egy kicsit, hát nem mondom azt, hogy nem érint meg, de azért ne függjünk ennyire a külvilág véleményétől, gyerekek, mert aki a külvilág véleményétől nagyon erősen függ, az ezzel azt írja alá, hogy még nem találta meg a benne lévő Istent. Mert csak a Jóisten véleményétől szabadna függenünk, és a Jóisten véleménye pedig nagyon jól tudjuk, hogy a szeretet, az a szeretet, amelyik fölhozza a napját jóra, rosszra egyaránt, és esőjével enyhet ad igaznak és hamisnak. Tehát, hogyha a Jóisten részéről nem várhatok elítéltetést, akkor miért bántson engem az, hogy a közösségi oldalon jó vagy rossz véleményt mondanak róla? Én nem vagyok fenn ezen a közösségi oldalon. Meg tudom érteni, aki ott bizonyos társadalmi életet él, még azt is, hogy a bizonyos mértékig esetleg elkeseredik, hogy na ezt nem lájkolták, és örülni tud, hogyha kapott 15 lájkot a kisgyereke fotójára, vagy az esküvői fotójára. Csak ne legyünk rettenetes rabságban, ne legyünk beteges függésben ettől, és akkor nem érhetnek minket kellemetlenségek. Sziasztok gyerekek, hello!